A minap láttam Jézust. Ott ült a padon, kezében műanyag flakon, benne bor. A borban nyomokban víz, a mutatvány nem volt tökéletes. Koszos keze remegve nyúlt a zsebébe. Eső áztatta, félig elszívott csikket emelt a szájához. Síros, tömött szakálla közt penészes kenyérmorzsák bújtak meg. Talán egy vacsora félre dobott maradványai. Az emberek, mikor elmentek mellette, elfordították a fejüket. Lehúnyt a szemét, kiengedte szájából a füstöt, a sötét gomolyag egyre feljebb szállt, majd semmivé foszlott. Körbenézett, embereket látott maga körül. Ügyvédet, aki éppen saját anyja kilakoltatását intézte. Orvost, aki borítékolta a gyógyulást az elhunyt beteg rokonainak. Rendőrt, akinek pont akkor villant szemébe a trafikox, amikor elragadták egy nő retiküljét. Férje, akinek legmeggyőzőbb érve az ötle volt. Anyád, aki kikapartatta magzatát, mert vigyáznia kellett az alakjára. Kamasz, aki kocsmákba járt, mert a dohányboltba nem engedték be. Nő, aki apácának mondta magát, s mindenki elé letérdelt. Politikust, aki alázatról beszélt, majd megkoronáztatta magát. Szívott egy utolsót a csikkből, majd elmosolyodott. Arcán harmonikaként szűkültek össze a ráncok. 2000 év nem múlt el nyomtalanul. Felállt, a park közepére lépett, kezét nyújtotta az arra járóknak. Az emberek megdöbbentek. Voltak, akik kínosan vigyorogtak. Mások szitkokat szórtak felé, egyesek nagy évben kikerülték, akadt olyan is, aki tetlegességre vetemedett. Ő nem szólt, csak mosolygott. A templomajtóból fekete ruhás alak nézett rá. A lépcsőre helyezett egy tálat, rajta zsírral megkent kenyérrel, majd magába zárta őt a templomajtó. Sokáig nézett a kereszt alatt bástyaként elterülő épületre. Érezte a kereszt súlyát, tudta, ma összeroppanna. A lélek már nem tud áttörni a nikotin által szétrohadt tüdőt. A szív nem birkózik meg a mindenünnen támadó gyűlölettel. Az igazság csak a hazugságot mutatja. Megkondult a harang, a zárt ajtók mögött nyára kulcsolódtak a kezek. A zsoltárok elnyomták a rothadó fogak bűzétől kísért sóhaj. Isten fia emberré lett. Visszaült a padra, lehúnyt a szemét, majd alig hallhatóan csak annyit mondott. Basszátok meg!